salakversenyek idei évadját a Budapest-Bécs városok közötti viadal zárta be a Népligeti vasaspályán. A 20 futamos körmérkőzés során 8 osztrák és 8 magyar versenyző mérte össze tudását. A versenyt nagy küzdelem jellemezte. A futamokban elért eredmények összesítése döntötte el az egyéni és csapatverseny sorsát. A második hely kérdése már a 16. futamban eldőlt, mert az idei salakbajnok Vörös ellen a 16-os rajtszámú Dajka biztosan győzött. A közönség nagy érdeklődéssel kísérte az 5-ös rajtszámú Erich Luther versenyzését. Az osztrákok fiatal versenyzője valamennyi futamát megnyerte, és ő érte el a legjobb futamidőt is. Budapest-Bécs városok közötti salakverseny egyéni győztese Erich Luther lett. A csapatversenyben Budapest együttese győzött.